A Total Car erőmérő következő autója, ez a Warburg 1.3 S. S nem sportot jelent, hanem a standard kivitelnek a jelölése. Egy nagyon érdekes autóról beszélünk, 1990-es évjáratú, és az egész típust 1988-ban hozták piacra. NDK, Német Demokratikus Köztársaság szülötte ez az autó, az utolsó rúgások egyike, amit még az a rendszer kiadott magából. Egy ilyen autót sikerült összehozni, ami az előző kétütemű Warburgnak a továbbfejlesztése. Hogy nézett ki a fejlesztés? Mit engedtek fejleszteni abban az időszakban? Ez nem úgy ment teljesen, mint manapság. Természetesen a gazdasági megfontolások akkor is fontosak voltak. Az NDK-nak a rendszer végnapjaiban igen korlátozottak voltak a pénzügyi lehetőségei, az autó fejlesztéséről már a 80-as évek elején döntöttek, de minden csak húzódott, ahogy abban a világban szokás volt. 88-ban került a piacra, és az addigi 3 hengeres kétütemű hosszmotor helyett egy keresztben elhelyezett 4 hengeres, 4 ütemű motor került be. A Volkswagen Polo-nak az egyik alapmotorja volt. Nyilván nem ugyanebben a formában, de az egész motor alapkonstrukciója az volt. Az előző konstrukcióhoz képest itt az emisszió természetesen sokkal alacsonyabb lett, ennek a motornak nagyobb a nyomatéka, és némivel a teljesítménye is nagyobb. Kapott egy karburátort, amin automata szivató van, és a motor vezérlése az hidraulikus szelephézak kiegyenlítésű, tehát relatíve ugyanúgy, mint az előző kétütemű, nem igényelt ezen a fronton karbantartást, és egy fogadott szíjjal hajtják az egyetlen vezérműtengelyt. Nyilván nagy változás az, hogy keresztben került beépítésre a motor, ezért egy teljesen új sebességváltóra is szükség volt. Ez egy olyan autó, amin 50 000-nél egy kicsivel több kilométer van, ez elég jó, ez még elég újnak mondható. Nézzük meg, hogy mit tettek még ezzel az autóval. Nagyjából a fékrendszer az nem változott az utolsó kivitelekhez képest, elől egy 4 dugattyús merevnyerges fék van rajta, ez kapott még egy szép 14 colos Irmscher-felnit, ami nagyon kevés autón van, és hát azért egészen megdobja az autó küllemét. Hallgassuk meg azt az igazi Warburgos ajtóhangot, ezt mindenki ismeri, és sokan örömmel, sokan kisebb örömmel emlékeznek rá. Egy nagy karosszériáról beszélünk, sok benne a lemez, és ami az igazán érdekes, hogy ekkor 1990-ben alvázas autót gyártottak. Van egy óriási csomagtartónk, hát ez bizony több hullás csomagtartó, óriási a mérete, gyárilag talán 525 liter volt, de egyébként is jó pakolható, hiába magas a perem. Gyönyörű megoldások vannak, az egyszerűsítés mindenhol nyomon követhető, hogy egy konstrukciót évekig találtak ki, de például ez a kitámasztó is gyönyörű, rugóval, egy megakasztó mechanizmussal ott marad fönt, ahol kell, végig kis erővel pedig csukható, zárható. Szóval így néz ki egy autó, amit 1990-ben gyártottak, körülbelül 3,5-4 éves ciklusa volt a gyártásának, de kérdezzük meg azt, hogy a tulajdonostól, hogy miért vesz valaki ilyen autót, miért jár ilyennel. Egy nem létező ország, nem létező autógyártójának a termékét látjuk. Mi vezetett oda, hogy egy ilyen autót vegyél? Látom a Pólót, tehát valószínűleg mélyebb itt az elkötelezettség. Hát ez visszavezethető az ős érára, a gyerekkorra. Gyerekkoromban a szüleimnek Warburgja volt, 3 darabot nyúztak el az évek folyamán, innen ered a Warburgok imádata. Ha összehasonlítod a régi emlékeket, a gyerekkori utazásokat ezzel, mi különbséget érzel? A feeling nagyon hasonló. Nem teljesen ugyanaz ugye a hang miatt, de a feelingje nagyon hasonló. Sőt, bevallom, hogy 2 kisgyerekem van, akikkel ugye szoktunk járni találkozókra is, imádják, szeretnek benne ülni és imádnak utazni vele. Nyilván akkor ez nem az első vagy a fő autót. Mennyit mész vele, mennyivel vetted és mennyit használod? Ezt az autót 2015-ben vásároltam konkrétan. Hát az 5 év alatt került bele durván olyan 6-7 ezer kilométer. Az állapota ilyen volt? Ilyen. 3 nap takarítást igényelt. Nem azért, mert egy fészerből vettük ki, de soha nem volt takarítva és mosva.
Mihez kellett nyúlni az autón? Mit kellett javítani azóta? Csak kopó és fogyó alkatrészt. Vezérlést, vízpumpát, X-iat, gyertyát kapott. Szűrőket, olajat. Kevés kilométer van benne, jó állapot, azért karban is tartod. Mit vársz a méréstől? Hány lóerőt fogunk mérni? Szerintem a német precizitásból kiindulva teljesen a gyárit fogja hozni. Jó, nézzük meg, mit mutatnak a görgők. Lássuk. Hát meg volt a mérés, vártuk nagyon, elég érdekesre sikerült. A gyári teljesítmény maximum az 5400-nál van, ehhez képest 5395-nél adódott a teljesítmény maximum. Látszik itt is a németek precizitása, legyen ez még akár NDK is. A teljesítmény egy hajszálnyit elmaradt a gyári értéktől, 56,6 lóerő, ami forrásoktól függően inkább 58 vagy 60 lóerőről beszélünk az eredeti teljesítményt nézve. A nyomaték közel annyi, amennyinek kellene lenni 92,8, és mindez nagyon jól látszik a görbén, hogy alul van egy kicsi probléma valószínűleg az üzemanyagellátó rendszerben, nem annyira reagál a gázra, de a felfutás hatalmas, és gyakorlatilag itt 2500-3000 környékén megtalálható a nyomatékcsúcs, és apró hullámmal fut le a nyomatékgörbe, és a teljesítménygörbe is úgy alakul, ahogy nagyjából kell. Ha akarja az ember, kipörgetheti 6000-ig, ott is van még bőven teljesítménye. Én azt hiszem, hogy a korában ez egy nagyon jó karakterisztikának számított. Mit gondol erről a tulajdonos? Én elégedett vagyok vele teljes mértékben. A karburátort majd meg kell nézni, hogy az elején az a pici luk miből adódik. Ugye nincs sűrűn használva, tehát lehet egy koszlerakódás is. Benzin, az friss benne? Az friss. Ugye a tipped a gyári érték volt, tehát nagyjából a 44 kW, alatta maradtunk egy picivel, de nyilván az alsó részén a karburátor probléma ezt nem magyarázhatja, de azért az eltelt 30 év, az azért lehet, hogy már megtette a hatását. Köszönöm szépen, hogy elhoztad nekünk ezt a gyönyörű autót, és sok jó kilométert kívánunk. Én köszönöm, hogy itt lehettem. Ezt már nagyon vártuk. A Total Car erőmérő következő autója, ez az Alfa Romeo Giulia 1300 Super 1972-ből, aminek a motorja még eredeti és bontatlan. Kíváncsi vagyok rá, hogy mit tud a padon, mert a kinézete az meggyőző. Ha téged is érdekel, hogy mennyit tud ez az autó, akkor iratkozz fel a Total Car YouTube csatornájára, és nyomd meg az értesítési ikont.